adtak nekem egy mérőnádat, mint az uralkodók veszélye. Az angyal, amely ott állt, ezt mondta: mérd meg Isten szentélyét, az oltárt és az ott imádkozókat. De a szentély körül, a templomteret hagyd ki, azt nem érd meg. Az a nemzeteknek adatott, hogy tiporják a szent várost 42 hónapig. Megadom 2 vértanúnak, hogy profétáljanak 1260 napig zsákruhában. A 2 olajfa és a 2 menóra, akik az egész föld ura előtt állnak. Ha valaki ártani akar nekik, tűz tör elő a szájukból, és megemészti ellenségüket. Aki csak ártani akar nekik, így fog elpusztulni. Hatalmuk van, hogy bezárják az eget, és eső ne essen az egész profétálásuk napjaiban. Hatalmuk van az édes vizek felett is, hogy vérré változtassák őket. Hatalmuk van, hogy a földet mindenféle csapással sújtsák, ahányszor csak akarják. Amikor bevégzik a bizonyságtételüket, a mélységből feljövő ragadozó fenevad harcot indít ellenük. Fölébük kerekedik és megöli őket. Holttestük a nagy város főutcáján hever majd, melynek szellemi értelemben Szodoma és Egyiptom a neve, ahol a mi urunkat is megfeszítették. A népek, törzsek, nyelvek, nemzetek közül látni fogják holttesteiket 3,5 napig, de nem engedik sírba tenni őket. Akik pedig csak a földön laknak, örülnek és újjonganak és ajándékokat küldözgetnek egymásnak, mert az a 2 próféta gyötörte a föld lakóit. De 3,5 nap múlva élet szelleme költözött beléjük Istentől, és lábra álltak. Azokra, akik nézték őket, nagy félelem szállt. Akkor nagy hang hallatszott a mennyből, és ezt mondta nekik: gyertek fel ide! Ők pedig egy felhőben felemelkedtek a mennybe, ellenségeik szeme láttára. Ugyanabban az órában nagy földrengés támadt, és a város 10 része leomlott, és a földrengés megölt 7000 embert. Akik megmaradtak, megrémültek, és a menny Istenét dicsőítették. A második jaj elmúlt, de a harmadik jaj jön hirtelen. A 7. angyal is megfújta a trombitát. Nagy szózatok lettek a mennyben. A világ minden királysága Urunké, és az ő Krisztusáé lett, aki uralkodik örökké. Ekkor a 24 papi fejedelem, akik Isten trónusa körül trónjaikon ülnek, arcra borult, és imádta Istent. Hálát adunk neked, Urunk, mindenható Isten, aki voltál, aki vagy, és aki eljössz. Mert uralmadat magadhoz vetted, nagy erővel érvényesítetted. A nemzetek dühöngtek, de most eljött a te haragod ideje. És a halottaké, hogy megítéltessenek, hogy megad jutalmukat szolgáidnak, a prófétáknak és a szenteknek, és akik csak félik neved, kicsinyeknek és nagyoknak, és hogy megrontsd a föld megrontóit. Megnyílt Isten szentélye a mennyben, és a szövetség ládája láthatóvá vált. Villámok, szózatok, mennydörgések, földrengések lettek, és nagy jégeső.